Hátale a maisukás. És az legfontosabb, tudod mi a... Ja, mondtad, hogy a másik átállt. Kedves sorstársaim, mint ahogy már említettem, az ünnepélyünk második felében a Ganz Ábrahám Szakgimnázium tanulói fognak egy irodalmi összeállítást bemutatni. Ezt az irodalmi összeállítást Seregélyesné Cselenko Mária tanárnő tanította be, és fogadjátok a... Igen. Fogadjátok a diákoktól olyan szeretettel, olyan szeretettel előbb hozzátettem is. Legalább 20 fok hideg van, szelek és emberek életelnek. A lombok meghaltak, de születettek emberek. Meleg magvető, kitűzzel komolyan gondolkodó szolgák, az utcák biztos szerelemmel siető szíveket vezetnek. Csak a szomorú szeretet hallgatja, hogy jó, most akkor elváltak. Ez a tél még megváltatlan. Nincs rá mentség, fehér paplan. Se hó, se hold, nem világol, amíg fölredül a jászol. Elindul újra a mese. Fényt borzik gyémánt szekere. Minden csillagot kereke, ezzel egy angyal száll vele. Jön emberek, jön az égből, Isten szekerén a mese. Karácsony készül emberek, szépek és tiszták legyetek. Súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Olyan jó néha angyalt lesni, és angyalt lesve a csillagok közt, Isten szekerét megkeresni. Ünneplőben elébe menni, mesék továbban megferedni, és mesék továbban mélyen, mélyen ezt a világot elfeledni. Szeretetnek csillagára nézek, megszállt egy titkos, gyönyörű idézet, ilyenkor decemberben. Ilyenkor decemberben. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába szám minden lélek. Minden ember szeretettel borult földre imádkozni. Az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorba indulnak el ifjak lélek. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Még ha itt lent a nagy Isten szent kegyelmes úrnál szállnak. Az én kedves kis falumban minden szíven csak a szeretet lakik máma. Minden megíratott. A próféták megmondtak mindent jó előre. József már fáradt volt. Ledőlt egy kapuboltba, de te csak mentél házra a házra, kapura a kapura, és zörgettél és könyörögtél. Nem magadért, hanem a gyermekért, hogy ne szúrja szalma gyönge testét, ahogy a próféták megírták. Mert a te anyai szíved még mindig nem hagyott fel a reménnyel. Labban talán, amint az érdes kéz kutatot felemelte. Kidörömböl itt. Takarodjatok innen, koldusok. Nem csága ez. A tárkapunk kidőlt a jó meleg, s a zsíros sültek rúgtagat. Egy kard villant, sokféle martaló vitamból szerkeztik ilyenkor, és a bölcspolgár vigyáz a házra. Betlehem bezárult. Szíve kővékeményedett a félelemtől, mert azokban a napokban összeíratta a népét a császár. Elengedték a láncról a kutyákat, nagy szelindeket futkostak a hóban, dühösen szimatoltak, szűköltek, mint a lelkiismeret. Józsefnek fájt a lába. Botjára támaszkodva baktatott az érthetetlen éjszakában, az istálló felé, amely fölött már ott égett a világ.
szép fehérben, feküdt a jászol szentölében az Isten egyszülött fia. A hit bejárta a világot, és jöttek bölcsek és királyok, és együgyűk és pásztorok. Ott minden lélek egyetértett, és sírt, és álmélkodva nézett. Ott mindenki boldogan fohászkodott, örömöt hozzának embernek, dicsőség légyen az Istennek. A fény, a félelem, az angyal eloszlott már az égi hanggal. Nem szang a mennyei torok, de szívünkben még száll a lázdal. S csak állanak a pásztorok, megszületett királyotok. Ej, mire várunk? Útra kelve, siessünk állatot Betlehembe. Botunk már indulás után, de az egyik meg kinyúlt, a lenge bárányfelelős barig után, és meghajlik egyet a gyakán. Mennek a tág, visszhangos éjben, ők a földön, szemük az égen. Mennek, s nem értik, mit lehet, hogy őket szólította, éppen őket az édes Istenet. Teremtő, vajon mit jelent? Suvás pásztorok jönnek, kucsmájuk égtől párás, mérföldlépő csinthával, köszöntenek a földnek. Adjon Isten emberek! Fogadjuk szülessen akkora hit, mozduljanak a hegyek. A kisgeddé vált igye nem fiú pompával jön, mégis de hatalmas szép az Isten áldott szíve. Miért kezdte játszolva régkirálya? Visszasírt az éhes barikára. Zenghetnél, lenghetnél angyalok között, mégis itt ridogált állatok között. Bölcsbocik szájának nagy fuvalma jobbtán, mint csillagő szele volna. Jobbtalan a puha széna alom, mint a magas égi birodalom. Istáló párája, jobb az neked, mint gazdagnál is a pénzkenetek? Lábadhoz tömény volt és arany volt, kezed csak búsanyád mellé nyújt. Szeress hát minket is korlusokat, lelkünkben gyújts, vigyáztjál sokat. Nem alszik még kis Jézuska, lágy szalmában fekszik éppen. 3 csillag átfölötte, mosolyogva fönn az égen. Csillag nyújt a sötét égen, megszületnél szép reményen, csendben figyelsz anyád karján, reménységünk éjszakáján. A holdsugaras hideg éjszakán, mint egy fehérről csendes három, úgy nyújt a komoly karaván, és előbb ment a 3. A sziklás föld kopáron is fogorván feküdt el lábaik alatt, méltasságos sorát szállt tevének, a harmaton halka haladt, és mintha fehér árnyat lengenének, úgy vonult végig a fehér szeret. Egy csillag, amerre jár, ahova jár, és értek 3 király. Hol állsz, mely erre áll, hol az áll, magába száll, ott hol van, oly valami már, üres a 3 király. Fordul az életkolába, szalmán csüt csillagvarázsok. Hova 3 királyok? Betlehembe, mint a barátok. Érkezett a fenyőszéken, kísérjenek sokan a csillag. Köszöntsétek a megváltott időt, és Urunk teremtőnk, Istenünk,
Hoztunk aranyos személyét mirhát, de vinnék mi a felvilágon, a bírnánkodó a bírnánk. Ahogy fényező a éveket, átrepül egy kis sugár, védi csillagtörténetet, társadalmi a polgári. Sok nemzedékű télen át, idefénylik egy kisgyerek, ki karácsonyi szakáját, megváltásukra született. Reméli született általa, Isten fia csecsedő, kinek hidegű játszol a szalmának színűző. És a hű kötött, az éjjel nem riadt egy kutya se föl. Bográs alatt a tűz, csiporban a tej, fát, a bokrok mind, száll virágtehely. Aludt a jószág, a tárgyasztjából, a mindig bírattó, szolgatásról. Egy kis Mari, szem álmán békeket, sóhaja, gyapjapta rádogatja. Aludt. Angyal zenéje, jelképény, kincses kezem, hogy játszik? Nem adhattam ma semmi mást, csak egy jó, meleg simogatást. Mi győzött érdességemen? Mitől csókolhatott kezem? Simogatás mitől tanult? Elembe Krisztus repült, szemembe Krisztus könyv szökött. Kinyúló kézzel kérdezem, áldott vagy a kezek között, karácsonyi koldus kezem. Békesség most ti néktek, emberek, örvendezzél derék virág, hangozzatok jámbor legendák, zsolozsmák, bibliák, imák, kicsi gyertyák, lobogjatok föl, bóduljunk többnyének szagán. Szép dolog ez. Hely, szép az istenes legenda, a csillag, a lászor, az élet. Ki lehetne még belehúzni? Talán még néhány ezer éve. Karácsony ünnepén az a kívánság,